Sziasztok! Ebben a videóban néhány szót mondanék a Bollywoodról, pontosabban a Bollywood táncról. A Bollywood tánc az Hollywood után kapta a nevét, bizonyára a Hollywoodról már hallottatok, annak mintájára készült egy filmipar Indiában, ami a Bollywood nevet viseli, és magának, ennek az indiai sótáncnak is Bollywood a neve. Más szóval, tehát ez egy indiai sótánc. A sótánc egyébként, mint maga, nagyon sokféle táncot foglal magába. Ezek a táncok általában valamilyen történetet mesélnek el, de mi most maradjunk a Bollywoodnál. Én magam Bollywood oktató vagyok, de a Bollywood tánc mellett hastáncoktató is vagyok, ezt zárójelben megjegyzem. Magyarországon sajnos nem annyira elterjedt a Bollywood, mint tánc. Valahogy Magyarországon nem annyira van érdeklődés ez iránt, a táncfajta iránt. Nagyon-nagyon kevés oktató van, aki Bollywoodot is oktat, vagy ezzel komolyan foglalkozik. Egyébként én vagyok az egyike ezen kevés oktatóknak, ugyanis, mint említettem, Bollywood oktató is vagyok a hastánc mellett. Egyébként ilyen Bollywood oktatói képzés is nagyon kevés van, vagy egyáltalán nincsen. Nekem is szerencsém volt, hogy pont indult. Akkor le is csaptam erre a lehetőségre. Versenyen is, tehát táncversenyen is nagyon-nagyon-nagyon ritkán találkozhatunk a Bollywooddal, mint kategóriával. Általában sótánc az minden versenyen van, mert mint említettem, a sótánc az egy nagyon nagy kategória, nagyon sokféle tánc belefér. Ugye a Bollywood az egyike ezen táncoknak. De ugye mint Bollywood kategória, azzal nem igen találkozunk. Egy verseny volt, egy nemzetközi verseny, ahol volt külön Bollywood kategória is. Kétszer volt ez a kategória, mind a kétszer annak idején, hát ez évekkel ezelőtt volt, de indultam benne. Az első alkalommal első helyezést értem el, aranyéremmel és egy serleggel jöhettem haza. Amikor másodszor volt ez a lehetőség, akkor viszont harmadik helyezést értem el. Na most a bronzérem mögött valószínűleg az is ott volt, hogy törött lábbal álltam színpadra. Ugyanis a verseny előtt pár héttel, nem sokkal eltörtem a lábamat. Szerencsére annyira nem volt komoly a törés, bár ez jelentősen megnehezítette a táncolást, ez tény, de a versenyről semmiképp nem akartam lemondani. Annyira szeretek táncolni, hogy engem még a lábtörés sem tarthatott vissza. Egyébként azután megszüntették a Bollywood kategóriát, mert mint említettem, annyira valahogy nincs igény erre a táncra. Valahogy a versenyeken se, nem nagyon vannak Bollywood táncosok, nem igazán. Hát én nagyon bízom benne, hogy idővel Magyarországon is elterjedtebb lesz. Remélem, mert egy nagyon szép dolog ez. Keverednek benne a különféle indiai táncok, az indiai népi táncok, a jóga, mint maga. Ugye a jóga az egy külön műfaj, az egy külön, abban most nem akarok belemenni, de jóga elemek is vannak a táncban, hastánc elemeket is felhasznál ez a tánc, az úgynevezett mudrákat is felhasználja, tehát nagyon sokféle elem van a Bollywood táncban. Akit komolyabban érdekelenek, akkor annak érdemes beleásnia magát könyvek vagy egyebek segítségével, és eleve érdemes magát az indiai kultúrát is akkor jobban megismerni annak, aki komolyabban szeretne foglalkozni ezzel a témával. Amennyiben kérdésetek van, vagy szeretnétek a Bollywood táncot jobban megismerni, akkor keressetek nyugodtan. További szép napot kívánok nektek!